Este 6:30-kor is égett a villany a dombóvári üzemben. A dolgozók egy csoportja még este is varta a női luxus fehérneműket. Ezek az utolsó hetek még ezzel foglalkoznak ezen gyár falai között. Július közepén ugyanis 27 év után bezár az üzem. A döntésről a munkavállalókat egy héttel ezelőtt tájékoztatta a cég vezetése. A menedzsment azzal indokolta a bezárást, hogy világszerte kevesebb ilyen fehérneműt tudtak eladni az elmúlt időszakban, csökkent a bevételük is. A dolgozókat váratlanul érte a cég döntése, hiszen nagy részük évtizedek óta a vállalatnál dolgozik, köztük a cég ügyvezetője Rózsa Béla is. A dolgozók sokkolódtak, teljesen egyértelmű. Ugyanakkor hozzá kell tegyem, hogy már aznap délután a termelést megállítottuk, és már aznap délután elkezdődött az a beszélgetés a dolgozókkal, aminek keretében részben a tanácsadó cég munkatársai, részben mi vezetők próbáltuk tartani a lelket a dolgozókba. A cég vezetője azt ígéri, gondoskodnak a munkavállalóikról. Rózsa Béla azt mondja, a törvényben előírt végkielégítésen kívül még plusz pénzt is adnak dolgozóiknak az utolsó hónapban, és egy munkaerő közvetítőt is megbíztak, hogy segítsen nekik új álláshoz jutni. Nem kevés cég jelentkezett be a sajtó hatására, ugye a sajtóhír hatására, de az, hogy ebből majd mennyi lesz használható, erre még korai válaszolni. Minden esetre van reményünk arra, hogy sokan, illetve minden dolgozó munkát fog találni. A vállalkozás menedzsmentje a törvénynek megfelelően előre bejelentette a kormányhivatal felé, hogy hamarosan csoportos létszámleépítést hajt végre. Erről Horváth Kálmán, Tolna megye kormány megbízottja beszélt stábunknak néhány napja. A nyáron munkanélkülévé váló dolgozóknak a kormányhivatal is minden lehetséges eszközzel megpróbál segíteni. Mondjánk kimegyünk a helyszínre, és a dolgozókat tájékoztatjuk arról, hogy milyen lehetőségük van nyilván. Abban se szeretnénk segíteni, és feltételezem, hogy dolgozóknak is az a célja, hogy egy más munkahelyre át tudjanak majd menni, ha ez az időszak megszűnik. Ebben tudunk nekik felvilágosítást adni, hogy mit kell tenniük ehhez. Úgy tudjuk, egy másik, nem fehérnemű gyártással foglalkozó vállalattal folynak az egyeztetések a dombóvári üzem megvételéről. Ez a cég a dolgozók egy részét is foglalkoztatná. Így nagy az esély arra, hogy az ömében szakképzetlen, jelenleg betanított munkásként dolgozó emberek nem maradnak munkanélkül.